Tisztelettel köszönjük Ilan nagykövet urat. Megkérjük, hogy ülve haladjon ő is, és azt kérjük, hogy amikor majd lehetőség nyílik a kérdezésre, akkor szóljunk közbe. Először hadd kérdezzek én, ez az előjogom nekem megvan. Nagyon szépen köszönjük, hogy nagykövet úr ellátogatott hozzánk, az elődje is eljött, és hát most is elmondjuk, hogy úgy ma is, és számtalan Isten tiszteletünkön szinte mindig imádkozni szoktunk Izraelért, és Izrael sorsa, ami számunkra nem csak ima téma, a Isten ígéreteinek a beteljesülése, még Állammal tartozunk Izraelért, és hát azt is el kell mondanunk, hogy ugyanakkor érezzük a magyarságnak az adósságát, a felelősségét, és lehet, hogy kellemetlen nagykövet úrnak, de szeretnénk ő felé is kifejezésre juttatni a bocsánatkérésünket, a szégyenkezésünket, amiatt, ami 70 évvel ezelőtt történt, és hogy a magunk részéről munkálkodni szeretnénk a megbékélése. Ezért lett a templomunk neve is Megbékélés Háza, és szeretnénk mindent kerülni, ami bántást vagy bánatot jelent Izrael számára, és ki akarunk állni Izrael mellett nyíltan is. Megemlítem, hogy éppen a múlt héten ülésező országos közgyűlés kiadott egy nyilatkozatot, amit gyorsaság miatt magyarul tudtunk az izraeli nagykövetségnek is elküldeni, angolul is elküldünk, a lényege az, hogy támogatjuk a mazsisznek a aggodalmait, azt, hogy távol marad az állami rendezvényektől, nem mondom direkt ünnepséget, mert ez csak egy emlékező rendezvény, mert a történelem hamisító szándék az nem változik meg, és azt gondoljuk, hogy ez döntően fontos, hogy ebben a magyar kormány értse meg, hogy ebben egyértelműen a kül- és belföld egyaránt fogalmazni, függetlenül attól, hogy kinek a voksai próbálunk számítani. Ha szabad, hadd kezdjük a beszélgetésünket itt csak közepén, de aztán utána valami lágyabb dolgokat hadd kérdezzünk, hogy azt olvassuk az újságban, hogy Magyarország nagykövetét bekérették az izraeli külügyminisztériumba. Szabad erről valamit többet tudnunk, mert azt gondoljuk, hogy ez ritka és kényes dolog. My voice is strong enough. Elég erős a hangom. Ladies and gentlemen, Mr. Hölgyeim és Uraim, jó napot kívánok, szép estét, szép napot. But I meant, you understand what I mean? De úgy is értik, hogy mire gondolok. I'm very happy to be here among friends of Israel. Nagyon örülök, hogy Izrael barátai között lehetek. In the House of Reconciliation. A Megbékélés házában. With my good friend, the Reverend Iványi. Jó barátommal, Iványi lelkésszel. Is a good friend, and Ő jó barát. I told him once that one who looks into his eyes see the truth coming out, the truth, the friendship, the calmness coming out. És azt mondtam egyszer neki, hogyha valaki beletekint a szemébe, akkor az látja az igazságot és a barátságot, ami árad belőle.
He has been always a good friend Mindig jó barát volt with Israel, together with the congregation. Izraelnek és az a gyülekezet. We will never forget the many times in which he invited Israeli young people during the time in which in Israel was the highest tension. Soha nem felejtjük el, hogy milyen sokszor hívott meg gyerekeket Izraelből, amikor Izraelben éppen nagy feszültség volt. And he demonstrates together with you the friendship to Israel almost on every occasion. Itt a jelenlévőkkel együtt mindig kifejezi az Izrael melletti kiállását szinte minden alkalommal. I think this house, the house of reconciliation, which combines the cross and Magen David and the templates of Moses, is a classic example of reconciliation, of building bridge between the Christians and the Jews. Azt hiszem, hogy ez a Megbékélés háza, ami tényleg egy hidat épít a kereszténység és a zsidóság között. Amin a tetején ott van a kereszt együtt a Dávid csillaggal. Ladies and gentlemen, I will answer the question. Hölgyeim és uraim, fogok válaszolni a kérdésre. But let me tell you a little bit more about what's going on. De hadd mondjak egy kicsit többet arról, ami éppen most történik. Israel is almost 66 years old. Izrael majdnem 66 éves. But unlike many or the majority of countries in the world, De nem úgy, mint más a országok általában a világban. Israel must work and fight for the realization of its existence almost on a daily basis. De Izraelnek a létezéséért szinte minden nap küzdeni és dolgozni kell. And I'm not talking only from the security point of view. Nem csak biztonsági szempontból értem. I'm talking first and foremost on the fact, regarding the fact that there are tendencies in the world to reject the basic existence, to make it illegitimate, the basic existence of the state of Israel as a sovereign state, the state of the Jews. Hanem arról beszélek, hogy még mindig van a világban olyan tendencia, amely elveti is Izrael elismerését, vagy Izrael létének az elismerését. Azt a jogot, hogy a zsidóknak legyen egy saját államuk. This is a daily fight of Israeli representatives, Israeli politicians, Israelis at all, Israeli businessmen, to fight, they fight on a daily basis against those who make Israel illegitimate, who call for the boycott against Israel, who would like to isolate Israel in the world. Mindannyian Izraelben üzletemberek, képviselők, politikusok, hétköznapi emberek mindennapi szinten küzdenek azok ellen, akik illegitimálni próbálják Izraelt, és akik bolykottot hirdetek Izrael ellen. Here in Central Europe, in Hungary, these tendencies of and the statements of boycotting Israel are not to hear. Itt Közép-Európában és Magyarországon ez a bolykottra való felhívás nem hallható. There is a party, the Jobbik party, which represents not only the classic old anti-Semitism, but also embodies the new anti-Semitism, and I will explain. Létezik a párt, amelyet mindannyian ismerünk, a Jobbik nevű párt, amely nem csak a régi, hagyományos antiszemitizmust foglalja magában, hanem az új fajtát is, amit mindjárt elmagyarázok, hogy mire gondolok. Jobbik is a minority in the political spectrum, but still the third biggest party in parliament. A politikai skálán a Jobbik egy kicsi párt, de mégis a harmadik legnagyobb párt a parlamentben. So we cannot ignore what they say, what they write, and how they behave. Úgyhogy nem hagyhatjuk figyelmen kívül, amit mondanak, leírnak, vagy azt, ahogyan viselkednek. Only on Friday night we saw a classic example of what they do. Péntek este láthattuk egy példáját, ezt, hogy hogyan is viselkednek ők, ez egy esztergomi példa. The new anti-Semitism in the world nowadays is mainly in West Europe, America, and these are the two places which one can feel it also in South Africa, but in West Europe. Az újfajta antiszemitizmus főleg Amerikában és Nyugat-Európában felismerhető, esetleg még Dél-Afrikában, de különösen Nyugat-Európában. And this is
what I mentioned before, but this is more clear, that they would like to delegitimize Israel. Egyre világosabb, hogy szeretnék Izraelt illegitimé tenni. They are dehumanize Israel. It means they make Israel as the source of all negative things in the world. Dehumanizálni szeretnék Izraelt, ami azt jelenti, hogy Izrael teszik felelőssé minden problémának a gyökerévé vagy forrására. And they treat Israel with double standard. For example, they never say a word about the massacre in Syria, but when Israel defends itself against terrorists, then it's a big problem for them. Hogy dupla standardként kezelik, ami azt jelenti, hogy soha nem szólnak a szíriai mészállásokról, de ha Izraelt megtámadják és Izrael ezért megvédi magát, akkor mindjárt nagy botrány van. We see these three elements of delegitimation, dehumanization and double standard growing mainly in West Europe. És úgy látjuk, hogy főleg Nyugat-Európában növekszik az illegitimizáció, a dehumanizáció és a dupla standard, mi így hívjuk, ez a három összetevője Izrael nem megfelelő kezelésének. They consider Israel as the target because in West Europe to be anti-Semite is not politically correct. But if you attack Israel, you mean also the Jewish people. Tehát antiszemitának lenni Nyugat-Európában az politikailag nem elfogadott, de hogyha valaki Izrael támadja, azzal a zsidókat támadja. So this is the environment in which Israel, in Europe, to see, or this is the environment which Israel has to deal with when we deal with Europe and the European Union. Tehát mikor Európa felé fordulunk, vagy az Európai Unió felé, akkor ez az a környezet, amiben Izrael mozog. So together with the new antisemitism which I have described to you, we still see the classic old antisemitism which has a growing tendency in most of the countries in the world. Úgyhogy ez az újfajta antiszemitizmus, amit itt most írtam le, emellett pedig létezik az úgynevezett klasszikus régi antiszemitizmus, amit növekedni látunk több országban. Ladies and gentlemen, the classic antisemitism, which is based upon racism, on religious or religion, and also based upon conspiracy theory, is growing slowly but surely in the world, in Europe, in America, everywhere. Az egész világon, Amerikában, Európában mindenütt növekszik ez a régi típusú antiszemitizmus, ami rasszizmuson alapul, vallási megkülönböztetésen és összeesküvés elméleten. In this country, in Hungary, there is antisemitism. Ebben az országon, Magyarországon is van antiszemitizmus. But one cannot say that Hungary is an anti-Semitic country. De nem mondhatjuk, hogy Magyarország antiszemita ország. There are very many people, I would say the majority of the people, who understand what is the negative aspect of being an anti-Semite. Azt hiszem, mondhatom, hogy a legtöbb ember megérti, hogy mi a rossz abban, hogyha antiszemita valaki. The majority of the people understand what happened to their neighbors, to their friends, the Jewish neighbors, the Jewish friends 70 years ago. A legtöbb ember megérti, hogy mi történt az ő szomszédjaik és barátaik ellen 70 évvel ezelőtt. They understand that antisemitism didn't start with the concentration camp in Auschwitz and Birkenau. És a legtöbben megértik, hogy az antiszemitizmus nem Auschwitzban vagy Birkenauban kezdődött a koncentrációs táborban. Antisemitism started with a brick thrown into the window of a business, of a Jewish business. Antiszemitizmus kezdődhetett egy téglával, amit egy zsidó üzletembernek az ablakába dobtak. Antisemitism started with bad words spewed on the street against the Jewish people. Vagy gonosz szavakkal kezdődhetett, amivel az utcán a zsidókat illették. Antisemitism started with the numerus clausus. Vagy a numerus claususszal kezdődött. Antisemitism started with slogans, do not buy
in Jewish stores, do not do business with Jewish people. Vagy kezdődött az antiszemitizmus azokkal a feliratokkal, hogy ne vásárolj zsidótól. All of this culminated in the systematic, industrious extermination of the 6 million Jews in Auschwitz, Birkenau and other extermination camps. Mindez vezetett együtt a szisztematikus szinte, mint egy üzemi szintű elpusztításához a 6 millió zsidónak. The vast majority of Hungarians maybe know this, Talán a legtöbb magyar ezt megérti. but they have also to face the fact that during the worst time in the history of mankind in Hungary, they were indifferent to the suffering of their Jewish neighbors, friends, compatriots. De meg kell érteniük, hogy annak idején, amikor ezek a nagyon rossz idők voltak, akkor az ő zsidó honfitársaiknak az emberek közönyével kellett szembesülni. They simply looked the other way. Egyszerűen csak másfelé tekintettek. There were many who helped Sokan segítettek is. the Nazi SS people to put the Jewish neighbors and friends on the cattle wagons on their way to Auschwitz and Birkenau. Sokan segítettek a nácinak és az SS-nek, hogy föltegyék a zsidókat azokra a vonatokra, amelyek aztán Auschwitzba feltűntek. To know the facts is not enough. De tudni ezt a tényt, az nem elég. You have to confront, the people of Hungary, of Ukraine, of Poland, of Germany, in every country in which this systematic extermination happened, they must face the facts and the truth. Minden országnak, minden népnek, így Magyarország népének, így Ukrajnának, vagy más országok népeinek is szembe kell nézniük azzal, ez az igazság, hogy megtörtént ez a módszeres kiirtás. It's not enough to know, okay, so this happened. Nem elég tudni, hogy hát igen, ez megtörtént. You have to analyze it. You have to work on this. You have to put like a mirror in front of your face, and the mirror will tell you the truth, which is not a beautiful truth. It's an ugly truth. Hanem ezt elmezni kell, ezen gondolkodni kell, és bele kell tekinteni a tükörbe, és meglátni az igazságot. Az igazság pedig csúnya. Only a society which is courageous enough to put a mirror in front of her and to say, what we see in the mirror is not nice. We betrayed our Jewish neighbors, our Jewish friends. We betrayed them because we didn't help them. We simply looked the other way. We couldn't care less because they were Jewish. Csak az igazán bátor társadalom, amely belemer nézni a tükörbe, és szemben mer nézni a nagyon csúnya igazsággal, hogy elárultuk a mi zsidó fele barátainkat, egyszerűen másfelé néztünk, félrenéztünk, amikor ez történt. And putting this mirror is a very courageous, very open move by the society, but the society is led by politicians. And the politicians, they have to show the way how to put the mirror, how to deal with the past. They have to tell the society, now we have a big mission in order to look into the past, because if we don't look into the past, we might have a very shaky future. Tehát nagyon fontos, igazán bátor és nyílt lépés, hogyha egy társadalom belemer nézni a tükörbe, de a társadalom élén a politikusok állnak, és a politikusoknak kell azt mondani, hogy ez a mi nagy tennivalónk, vagy missziónk, hogy most belenézzünk ebbe a tükörbe, és szembenézzünk azzal, ami történt. Bocsánat, valami kimaradt, csak hosszú. If you take Germany, for example, Germany has been doing this process of analyzing itself and analyzing what happened to the German Jews 70 years ago. Németország például keresztül ment ezen a procedúrán, hogy végig elemezte, hogy mi történt 70 évvel ezelőtt, mit tettek ők a zsidókkal. Even France and Great Britain and Holland and many countries are doing it. Franciaország, Nagy-Britannia, Hollandia és sok más ország is megteszi ezt. Also in Hungary, there has been an attempt to start dealing with the past. Magyarországon is történt rá kísérlet, hogy foglalkozzanak a múlttal.
That's why I say that the decision by the Hungarian government to dedicate this year, 2014, to commemorate the 70 years anniversary of the Holocaust in Hungary is a good decision and a very courageous decision. Ezért én azt mondom, hogy a magyar kormánynak az a szándéka, hogy ezt az évet a holokauszt emlékévének szenteli, és hogy ezzel foglalkozom, ez egy nagyon bátor lépés és jó döntés. There is a program with many activities. Nagyon sok programot jelentett, sok eseménye. A lot of money has been dedicated for this. Nagyon sok pénzt szántak erre. I think the politicians are really sincere in their attempt to commemorate their own tragedy. Azt hiszem, hogy a képviselők valóban őszintén próbálnak megemlékezni a tragédiára. And everything was ready to start. Minden készen állt a kezdéshez. Unfortunately, there have been at least 3 issues which made the Jewish community a little bit uncomfortable. Sajnos legalább 3 dolog felmerült menet közben, amitől a zsidó közösség nem érzi meg jól. I will mention only 3, but there are a little bit more than 3. 3-at fogok megemlíteni, de a 3-nál egy kicsit több van. The decision to establish the monument in Szabadságtér. Az egyik a szabadságtéri emlékmű felállításának ötlete. Sok-sok háza. Másik a Sorsok háza. And the statement by Szekály regarding Kabarits Pogocs. És Szakály kijelentése Veritas. A Veritas intézet vezetőjének kijelentése Kamenyec Podolszkijjal kapcsolatban. I'm not a history teacher. Nem vagyok történelem tanár. But I know the facts. As I was told by impartial, objective historians, be it Hungarian historian or foreign historians. De ismerem magyar és nem magyar pártatlan történészeknek a véleményét. Israel is following very carefully what is going on in Hungary, in the world, regarding antisemitism. Izrael nagyon figyelmesen követi, hogy mi történik a világban és Magyarországon antiszemitizmussal kapcsolatban. I always say that myself as ambassador, I have 2 hats. I wear 2 hats. Azt szoktam mondani, hogy én mint nagykövet, nekem 2 fejem van. One is a diplomat which works with the Hungarian politicians in order to promote the bilateral relations. Az egyik az a diplomata fejem, amelyik együttműködik a magyar vezetéssel, hogy fejlődjenek a kétoldalú kapcsolatok. The other hat is A másik fej, hat. Hat. 2 kalapja. Not head, hat. Okay. Tehát 2 kalap. So one hat is the bilateral relation, political relations, and the other hat A másik kalap is the contact with my brothers and sisters of the Jewish community. az a kapcsolat az én zsidó testvéreimmel a zsidó közösségben. I have very good relation with the Jewish community here. Nagyon jó kapcsolatom van az itteni zsidó közösséggel. With all the groups. Az összes csoporttal. Mazsis, Emi, Reform, Orthodox. All of them are my friends and I embrace them, all of them. Mindannyiukkal jó kapcsolatom van, és mindegyiküket magamhoz ölelem. But first and foremost, you have to know that they are Hungarians, not Israelis. De mindenek előtt azt tudnotok kell, hogy ők magyarok, nem izraeliek. What brings us together is the religion, Ami összehoz bennünket, az a vallás, tradition, a hagyomány, and of course the fact that I represent Israel, which is the only Jewish state in the world. és természetesen azt, hogy én Izraelt képviselem, ami az egyetlen zsidó állam. And because of the fact that we are the only Jewish state in the world, we feel responsible for the Jews all over the world. És mi vagyunk az egyetlen zsidó állam a világon, azért felelősnek érezzük magunkat minden zsidóért. If there are problems with Jews in Ethiopia, Ha probléma van a zsidóknak problémáik vannak Etiópiában, we make sure that all of them will immigrate to Israel. akkor biztosak akarunk lenni benne, hogy mindannyian eljönnek Izraelbe.
if there is growing wave of anti-Semitism in the former Soviet Union, we fight for the release of our brothers and sisters from Russia and from other former Soviet Union countries. Hogyha növekszik az antiszemitizmus hulláma a volt szovjet államokban, akkor azért küzdünk, hogy kiengedjék őket Oroszországból és a volt szovjet államokból. And when there is a growing tendency of anti-Semitism in one of the countries in the world, be it in Hungary, be it in Ukraine, be it in France, be it in Germany, wherever, we look into the issue. Hogyha növekszik az antiszemitizmus Magyarországon, Franciaországban, vagy bármelyik országban a világon, akkor mindenképpen rá akarunk nézni erre a kérdésre. So Israel, Jerusalem, is not only following it, but also sometimes is doing few things. Tehát Izrael és Jeruzsálem nem csak követi, hanem néha tesznek is pár dolgot. On a diplomatic level, I have very good close cooperation with the Hungarian administration, politicians, and I convey to them that Israel is concerned from what is going on. Diplomáciai szinten nagyon jó kapcsolatom van a magyar hatóságokkal és a magyar politikusokkal, és meg szoktam őket arról győzni, hogy Izrael nagy figyelemmel kíséri, amit történik. But also in Israel itself, there is good cooperation between the Hungarian ambassador to Israel and the Israeli authorities, and also there, the same concern is being presented to the Hungarian representatives in Israel. Izraelben is nagyon jó a kapcsolata az ottani magyar nagykövetnek az izraeli hatóságokkal, és ott is kifejezték az érdeklődésüket, vagy az érintettségüket a magyar nagykövetnek. So this is what happened regarding your question last week. Úgyhogy a kérdésre válaszolva ez történt múlt héten. I want to say that one should never doubt Azt szeretném mondani, hogy sosem szabad kételkedni, that I, as the ambassador of Israel, support 110% the Jewish community. Én, mint Izrael nagykövete, 110%-ban támogatom a zsidó közösséget. My Jewish friends, the Jewish community leaders, and also the others, the whole Jewish community, enjoy my 110% of support in almost any issue. Az én zsidó barátaim, a zsidó közösségek vezetői mind élvezik az én támogatásomat szinte minden kérdésben 110%-ban. We are good friends, we have a very good dialogue, we understand each other, and if we don't understand each other, we can have a very open dialogue between us. Jó barátok vagyunk, jól tudunk egymással társalogni és tárgyalni, és ha nem értünk egyet egymással, akkor nagyon nyitott módon tudunk beszélni erről. But my devotion, my sympathy, friendship, and support is undoubtedly 110 and maybe million%. So no one should play with the idea that Israel does not support the Jewish community, be it in Hungary or in France or wherever. We are together. Mi együtt vagyunk, összetartunk, és ezért nem csak 110, hanem mondhatnám, hogy millió% támogatjuk őket, tehát értük vagyunk bármelyik országban, Magyarországon, akármelyik országban. I say this, bearing in mind that, and I mention it, and it's always very important to repeat, the Jewish Hungarians are first and foremost Hungarians, not Israelis. És ezt úgy mondom, hogy közben tudatában vagyok, és megismétlem, hogy ők elsősorban magyar állampolgárok, és nem izraeli állampolgárok. Whatever they have to do, to deal with, they have first and foremost to deal with their own Hungarian politicians and administration. És bármi problémáik van, bármivel foglalkozniuk kell, ez első körben, vagy első szinten mindig a saját országuk vezetőire és politikusaira tartozik. So I think for the opening statement, it's enough. Szóval azt hiszem, hogy ilyen kezdő beszédnek, vagy kijelentésnek ez elég is. Kérdezem akkor, hogy van-e valakinek kérdése? Igen, Rászlós Levente. Hallgatván a negatívumokat. Fölvetődött bennem egy kérdés. Van-e remény a negatívumok ellenére,
hogy az eredeti teljes izraeli terület visszajut majd. That all the original lands of Israel will get back to Israel. Tudnék, ha valóban vannak újabb beáramlások az üldözések miatt, akkor a területre csak szükség van, tehát hogy a teljes eredeti terület megvalósulhat-e. Reális vagy irreális elképzelés. It's very good to dream. Nagyon jó álmodozni. It's very good to have wishes, ideas. Nagyon jó, ha vannak vágyaink és ötleteink. But one must be very pragmatic and realistic. De nagyon realisztikusnak és gyakorlatiasnak kell lenni. Israel wanted always to be based on three elements. Izrael mindig három elemre, vagy alapillére szeretett volna épülni. A Jewish state, Egy zsidó állam, democratic, a demokratikus állam, and from geography, very big. és földrajzi szempontból nagyon nagy területre. But time and history had taught us De idő és a történelem megtanított bennünket, that we cannot have all three elements together. hogy nem lehet a miénk ez a három együtt. Because if we want to be Jewish, Mert a zsidók akarunk lenni, we cannot be democratic. nem lehetünk demokratikusak. Or we cannot be big by size. Vagy nem lehet nagy az országunk mérete. And if we are big by size, we cannot be Jewish and democratic. Ha nagy a területünk, nem lehetünk zsidók és demokratikusak. So we came to the conclusion Tehát arra a következtetésre that jutottunk, in order to stay Jewish by character hogyha szeretnénk a karakterünkben zsidók maradni, and democratic, és demokratikusak, we have to give up the third element, which is to be big by size, geography. akkor a harmadikat fel kell adnunk, hogy földrajzilag nagy területünk. We still dream about the land which God gave promise to Abraham. Még mindig álmodozunk arról a területről, amit Isten Ábrahámnak ígért. God told him that I will make your people as many as the sands on the seashore. Azt mondta Isten Ábrahámnak, hogy olyan nagy leszek a néped, olyan sokan lesztek, mint a tenger partján a hó. We still dream about it, Még mindig álmodozunk erről, but the reality de a valóság does not allow us, actually prevents us from implementing this three element together. ez nem engedi meg nekünk, vagyis hát ez elejét veszi annak, hogy ez a három együtt That's megvalósul. why we have to continue, that's why we can continue to dream, Ezért továbbra is álmodozhatunk, but on the other hand, we have to make compromise. de másrésztről pedig kompromisszumokat kell The kötni. reality today in the land of A Israel valóság ma az Izrael területével kapcsolatban, is such that there are two people living there. hogy két nép él ott, Both people claim responsibility and claim ownership on the whole territory. mindkettő azt gondolja, hogy tehát követeli, hogy az övé tehát ő hozzá tartozik az a terület. Now, all of us came to the idea that both people have the right to live there. Most arra jutottunk, hogy mindkét népnek joga van ott élni. We cannot live together because then Israel will lose its Jewish character. Together. I mean the Arabs and the Israelis, they cannot live together. Tehát az arabok és az izraeliek nem élhetnek együtt, mert akkor because Israel is so. Will lose its democratic and Jewish character. Mert akkor elveszti a demokratikus és zsidó karakterét. That's why we have decided, the Palestinians, the Arabs and Israel, that we have to divide this piece of land into two states. Ezért döntöttünk úgy izraeliek és palesztinok, hogy két felé osztjuk ezt a területet, And this is what we are trying to do now. és ezt próbáljuk tenni most. Because for us, in spite of our dreams and hopes, reality plays a very important role. Mert számunkra az álmaink és a vágyaink
Sorry, I just lost you. Concentrate. In spite of your dreams. In spite of the dreams, we have to be realistic. We have to understand that there is another people living there, and we have to split, to divide the land. Tehát, hogy az álmaink ellenére meg kell értenünk, hogy ott egy másik nép, és azért tehát realisztikusnak kell lennünk, és meg kell osztanunk ezt a területet. And this is what we are trying to do now. És ezt próbáljuk tenni most. To have the principle of two states for two people. Tehát két állam, két népnek ez az elvünk. This is the reality, and if we need more space, don't worry, we still have enough space for our brothers and sisters, the Jewish people who would like to come. Ez a valóság, és ha több helyre van szükség, akkor efelől senki ne aggódjon, még mindig elég helyünk van a mi zsidó testvéreink számára. János, tessék! A magyar nagykövet Izraelbe bevezették. A következő lépés, akkor ez az lenne, hogy önt egyszer hazarendelik. Előfordulhat-e? Előfordulhat-e? I understand you read yesterday's Nepsaba. Ja, hogy ezt a biztosan népszavában olvastam. No? No. This, I hope it will not happen. Reméli, ez nem fog megtörténni. Talking to the ambassador is sometimes, is most of the time, a usual diplomatic move, which is not that exceptional. Egy nagykövetet behívatni és vele beszélni annyira nem kivételes esemény, elég gyakran előfordul. This is being used to demonstrate how serious Israel looks at the issue. Ez arra szolgál, hogy az demonstrálja Izrael, hogy milyen komolyan foglalkozik ezzel a témával, ami történik. Én azt szeretném megkérdezni, hogy a zsidó identitás tulajdonképpen mi a ma legjobban meghatározó, mert számomra egyértelmű, hogy Isten választott. Igen. A Bibliát szerető és olvasó ember központban van a zsidóság történelme. Példakép az Istennel való élő kapcsolata. Nincs kereszténység zsidóság nélkül. Minden tiszteletünk az atyáké. És nagyon fontos Izrael léte, és a szívünkbe van beírva. Jeruzsálem. És a mai napokra vonatkozóan milyen a kapcsolata Izraelnek Istennek? Ugyanis a történelmen végigvonulva a királyok könyvétől mindenig mindig nagyon meghatározó volt az élő kapcsolat. És mindig a szívemben vannak zsidó gyökereim, dicsőség a Úrnak. És ez a kapcsolat nagyon fontos, és úgy érzem, hogy a mai történelem is attól függ, hogy igenis mennyire bízunk az élő Istenben. És áldott legyen Izrael. Thank you. Özöny módon tudjuk azt is, hogy áldottak, akik áldják Izraelt. És ismerjék meg az igazságot azok is, akik átkozzák, mert igen, szükség van az igazság és a jogosságra. És csak az igazság ismerete tud a sok hamis
gondolattól megszabadítani. Igen, igen, és a mi igazságunk az a Jézusban van, aki mindig az Ószövetségi igéből táplálkozott. Jól emlékszünk, hogy zsidó volt. Igen. I think so, yeah. A kapcsolat, hogy a mai kapcsolat, és mennyire van a nevelésben az, mert mondjuk vannak a nem hívő zsidók, de a választott nép, hogy Isten nép, ez benne van a mai napi identitásban. És igenis, erre büszkének kell lenni, és ezt vállalni kell. Well, I'm proud to be an Israeli, I'm proud to be Jewish. Én büszke vagyok rá, izraeli vagyok és zsidó vagyok. I don't know whether I should be proud to be the chosen people. Nem tudom, hogy büszkének kellene lennem arra, hogy választott nép Because vagyok, this has a lot of responsibility. mert ez nagyon sok felelősséggel jár. And having responsibility without building the foundation or without having a foundation, a stable foundation like a country, like a state of Israel, which is still shaky, it's problematic. Nehéz felelősnek lenni, úgyhogy nincs, tehát egy olyan államon vagy országon van a háttérben, amelyiknek még mindig bizonytalan a helyzete. But there is no doubt that our identity as Jewish people is there, is being formulated in the land of Israel, in the state of Israel. Biztos, hogy Izrael államban a mi identitásunk vagy öntudatunk, mint zsidóké megvan. The first statement of the independence declaration, of the Declaration of Independence of Israel in 1948, it is written that we, the Jewish people, have decided to establish the state of Israel, which is the state of the Jews in Palestine, in the land of Israel. És 48-ban a függetlenségi nyilatkozatunk első mondatában ezt tettük, hogy mi zsidók megalapítjuk Izrael államát, amely a mi zsidók állama. So, Izrael területén. Judaism is, to be Jewish is not, a Jewish person is not only to be a religious guy, but also to be someone who belongs to a nationality. Tehát zsidónak lenni az nem csak azt jelenti, hogy én egy zsidó vagyok, egy zsidó ember, hanem a zsidó nemzethez tartozom. Israel today is characterized by its Jewish roots, tradition, religion, of course. Izraelben ott jelen vannak a zsidó gyökerek, a hagyomány, természetesen a vallás is. And also by being in Israeli, a modern state after 65 years. És természetesen az is, hogy 65 év múltán létezik egy modern izraeli állam. With a lot of achievements. Nagyon sok eredménnyel. With being the only democracy in the Middle East. Ez az egyetlen demokrácia a Közel-Keleten. With very stable economy. Nagyon erős gazdasággal. But with still struggle to maintain our basic existence, because there are those who would like to destroy us. De még mindig nagyon sok küzdelem, hogy az alapvető létezésünket fenntartsuk, mert sokan próbálnak bennünket lerombolni. And also a struggle regarding our own internal character. What are we going to do to be a Jewish state which is an Orthodox Jewish state or a secular Jewish state? És ez az országon belül is sok harc dúl, hogy egyáltalán milyen irányba induljunk, hogy világi zsidóság felé, vagy esetleg az ortodox zsidó vonal felé forduljunk. So we are still maneuvering. We don't know. We are fighting for this. Úgyhogy még mindig manőverezünk, és még nem teljesen tudjuk mi ez. But there is no doubt. There is no doubt that there is a basic consensus between the political parties, between the secular and the Orthodox, that all of us who live in Israel are Jewish people. Afelől nincs vita, és abban közös a megegyezés, hogy mindannyian vallásosak, nem vallásosak, ortodoxak vagy nem ortodoxak, mi mindannyian zsidók vagyunk Izrael államban. Jewish people means that we have a long history. We are the people of the book. We live in the piece of land which was promised to us by God, and we are the people of the book. Books, not only the Bible, but the book of education and reading. Mi zsidók egyetértünk abban, hogy
és ezt valljuk, hogy hosszú történelmünk van, hogy a megígért földön lakunk, és a könyv népe vagyunk, nem csak a könyv, mint a Biblia, hanem könyv, mint a tudás, vagy az oktatás népe. If you look at the variety of groups within the Jewish community, you will see Orthodox and liberals and conservatives and reforms and ultra reforms and secular and atheist and you know, all this spectrum of groups within the Jewish community shows how pluralistic Judaism can be. Tolerance sometimes, not all the time. Hogy megnézzük, hogy milyen csoportok léteznek Izraelben, akkor láthatjuk, hogy ez egy pluralisztikus judaizmus, így nevezhetnénk, vannak a reformzsidók, az ultrareformzsidók, az ortodoxok, az ateisták, nagyon sokféle. Hát a tolerancia az működik, nem mindig úgy, ahogy kéne, de működik. Tessék parancsolni, igen. Eszter. Még említette, hogy nagyon sok ország újraértékeli a történelmét. Gondolok itt a 70. évfordulóra. Ön mennyire érzi Magyarország jelen társadalmát elég éretnek ehhez a történelmi lépéshez? Gondolok itt különös tekintettel a Jobbikra, és a jelenlegi politikai viszonyokra. I will not, it's okay if I sit down? My bad. I didn't go to swim today. Nem ment ma úszni, To swim. I will not, this is a very political question which I will not answer. Ez egy nagyon politikai kérdés, amire nem fogok válaszolni. But I will tell you that Germany has started to deal with its past not immediately after the war, like 20 years after. De azt mondhatom, hogy Németország nem rögtön a háború után kezdett a múltjával foglalkozni, hanem 20 évvel később. They have started to do so and they are still doing it. De elkezdték akkor, és azóta is teszik. So a society in which this tragedy happened must start somewhere, sometime. Egy társadalomnak, az a tragédia megtörténhet, egyszer el kell kezdenie valamikor, valahol. And this is the role of the politician, to show the way. És ez a politikusok szerepe, hogy mutassák az utat. Your question is whether the Hungarian society is mature enough. It's not for me to answer. Az a kérdés, amit feltett, hogy a magyar társadalom elég érette, ez nem én nekem kell megválaszolni. I think it's the responsibility of every politician, every leader, irrespective of he believes that the society mature or not, to show the way and to tell the people that they have to do it. This is a question of oktatás. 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 If you don't educate the people, you don't know whether they are mature or not. Ez egy nagyon erős oktatási kérdés. Ha nem tanítjuk az embereket, nem tudjuk megmondani, hogy mennyire érettek, és én azt gondolom, hogy attól függetlenül, hogy egy társadalom mennyire érett, ez a politikusok és a vezetők dolga, hogy azt mondják, hogy már pedig erre az útra rá kell lépni. That's why I said before, and I would like to repeat, the decision by the government of Hungary to dedicate this year to commemorate the 70th anniversary of the Holocaust in this country is a good decision. It's a courageous decision. This is the sign, this is the direction which the politicians, the leaders of the country are telling the society, this is the way we have to go. This is the way we have to find the truth. Because, ladies and gentlemen, only the truth will set us free from the past and make sure that there will be a better future. Ezért megismétlem, amit már mondtam egyszer, vagy korábban, hogy nagyon jónak tartom, jó döntésnek, hogy a magyar kormány arra szánta magát, hogy ezt az évet a holokauszt 70. évfordulójának szenteli, mert ezzel megmutatja azt az utat és azt az irányt, amerre
tartani kell, és azt gondolom, hogy a múlt ismerete nélkül, ha azzal nem nézünk szembe, akkor nem lehetünk szabadok. Csak a tudás és az igazság tesz bennünket szabaddá. So that's why the decision, the program of the government and the other organizations is a good one, and this is an act of education, to educate the people, and especially the young generation. I'm very happy to see some young faces here. All of you are young, but they are a little bit younger. And this is by doing so, it is investment for the future. Azt gondolom, hogy ez jó befektetés a jövőre, különösen a fiatalokat való tekintettel, hogy körülöttük is látok vagy hát csak fiatalokat látok, de látok még fiatalabbakat, az, hogy oktassák őket és megtanítsák őket arra, ami történt. Yeah, please. I'll stand up, yeah, sorry. Go ahead. Azt szeretném kérdezni, hogy én az oktatásban dolgozom, és Izraelben voltam az egyetemben, és ezt is megszüntették a holokauszt oktatás témájában. És én úgy érzem, hogy ebből... You are a teacher? Yeah. És mit szüntettek meg? És Az holokauszt oktatást szüntették meg? Azt mondta, hogy mit szüntettek meg? A gyászhassemmel a kapcsolatot. Okay. Okay, the relationship with gyászhassem is over. És most már nem lehet kimenni a tanároknak So now teachers have to do gyászhassem. erre a fajtára, a 10 napos oktatásra, nem lehet pályázni. So now there's no more opportunity to apply for it. No. It's not true. Nem kaptunk felhívásokat erre, eddig feladták honlapra, nem tudom, hogy kiszervezni. There were opportunities put on website, so we were able to apply and to go on Syriában, but it doesn't exist anymore. Okay. És hogy az a probléma, hogy az oktatásban, a közoktatásban például a holokauszt napját se hát nem emlékeznek meg rá, pedig kötelező lenne. It was obligatory till now, but it's not anymore. És olyan légkörbe tanítunk, ahol alapvetően az antiszemitizmus és a rasszizmus az nagyon erős. And the atmosphere we are teaching is an atmosphere where racism and anti-Semitism is very strong. És a kérdésem az, hogy milyen megoldásokat lát erre, azon kívül, hogy önkéntesen az ember megpróbál valamit tenni az oktatásban, de hogy ezt egy nagyobb keretben ráerőltetni a közoktatásra, hogy másképp tanítsák a gyerekeket. Köszönöm. Zoltán Balogh, the minister, was at the beginning of January in Israel. He visited also Yad Vashem, and he signed the extension of the agreement between the Hungarian Koman and Yad Vashem to send teachers to workshops in Yad Vashem and to learn how to teach Holocaust. Balogh Zoltán január elején járt a Yad Vashemben, és ott aláírt, hogy kiterjesztettek egy döntést, ami arról szól, hogy segítik a tanárokat, hogy kijussanak a Yad Vashembe, és hogy segítik őket, hogy milyen módszerekkel érdemes tanítani. But I will look into it. De majd utána fog nézni. All governments of Hungary have done few things which show the way and are part of this oktatás process. The decision of establishing the 16th of April as the Holocaust, National Holocaust Day, the establishment of Baba Utza, the legislation against antisemitism and the denial of Holocaust. Magyarország mindenkori kormányai mindig tettek néhány dolgot a holokauszt ellen, létrehozták a Páva utcai központot, megtiltották a holokauszt tagadását. That's it? Igen, kimondtam? Okay. Sorry. So they have done. The question is it enough?
És igen, azt láttam, hogy április 16-át tették a holokauszt nemzeti emléknapjává. A kérdés, hogy ez elége? No. Nem. Must more be done? Többet kellene még tenni? Yes. Igen. And this is what we hope from our leaders, be it in Israel, be it in Germany, everywhere, to show us the way and to do more to fight this phenomenon of racism, of bigotry and antisemitism. És ez az, amit várunk a vezetőinktől Izraelben és minden országban, hogy mutassák nekünk az utat a rasszizmus és az antiszemitizmus ellen. I really don't know how to relate to what you said, that you teach an environment as you described. Nem nagyon tudom elképzelni, vagy most elgondolni, hogy mit jelent az, amit leírt itt, hogy milyen ellenséges környezetben tanít, vagy milyen. But I think the people who are in the Ministry of Education are attentive, and you all can always talk to them. De azt gondolom, hogy az Oktatási Minisztériumban dolgozóknak nyitott fülük van, és bármikor hozzájuk fordulhat. My advice, az én javaslatom, in spite of being skeptic and cynical and ironic, annak ellenére, hogy én ironikus vagyok, szkeptikus, is to continue. És cinikus, hogy folytassa. To continue to work, to continue to educate, because what is the alternative? Folytassa ezt az oktatást és ennek a tanítását, mert milyen más lehetőség van. The alternative is much worse. The alternative is much worse. Mert az alternatíva az sokkal rosszabb. If you don't educate, the people of Jobbik will be the masters of this country. Hogyha nem tanítja meg, akkor majd a Jobbikhoz tartozók fogják. You live here. You are the citizens of this beautiful country. Ti éltek itt, ti vagytok az állampolgárjának a gyönyörű országnak. You have to ask yourself if this is what you want. Magatoknak kell feltenni a kérdést, hogy ez az-e, amit akartok. It's not easy. Nem könnyű. Especially after 40 years of communism, of dictatorship of the communists. Főleg 40 év kommunizmusa után. But diktatúrája után. you have to do it for yourself, not for me. De saját magatokért meg kell tenni, nem értem. Which reminds me that whenever there is an anti-Semitic incident in this country, or when I was in Germany, Ami arra emlékeztet, hogyha bárhol történik egy antiszemita incidens, akár itt vagy Németországban, the media came immediately to the first people who were asked to react, to give a response, were the Jewish community or the Israeli embassy. Mindig a leggyorsabban a zsidó közösség reagált, vagy az izraeli nagykövetség. And I was always surprised, like I am surprised here, why does the media ask me to react on what happened in Esztergom, or I don't know, when something anti-Semitic happens. Mindig meglepett és meglep, hogy amikor valami antiszemita cselekmény történik, akkor miért engem kérdeznek meg rögtön, mint mondjuk Esztergom után. I am the victim. Én vagyok az áldozat. They should ask the perpetrator. Miért nem az elkövetőket kérdezik? They should ask the entire Hungarian or the German community for their reaction. Az egész német vagy magyar közösséget kéne megkérdezni, hogy miért úgy reagált. They know what I think about it. Tudják, hogy én mit gondolok erről. They don't believe that I say yes, it's very good. Nyilván tudják, hogy nem fogom azt But mondani. they should address Nagyon jó, hogy ez történt. the people, the other citizens of this country, of this city, and ask them to their opinion, for their opinion. Kérdéseiket annak az országnak a lakosaihoz, vagy városnak a lakosaihoz kéne címezniük, és megkérdezni az ő véleményüket. This is not a Jewish issue. There is no such a thing, a Jewish question. Ez nem egy zsidó kérdés, nincs ilyen, hogy zsidó kérdés. It's a question of democracy versus tyranny, democracy versus dictatorship, freedom, human rights versus antisemitism, racism, bigotry. This is the question. A kérdés az a demokrácia és a diktatúra között feszül, hogy ez most, amiben élünk, ez szabadság, vagy rabság, diktatúra, vagy demokrácia. Szabadság. So, it's in your hand. Ez a ti kezetekben van. There is no recipe, there is no, magic stick in which you use it, 1, 2, 3, abracadabra, and you have a world
a classic world free of this hatred and racism and all these bad things. You have to work. You have to educate. Not only school, but first and foremost at home. You have to tell your children and your grandchildren what hatred like this against black or Jewish or Christian or Muslim or another gender, what kind of hatred against these might bring, and give them the example, of course, of Erre nincs recept, hanem a megoldás az az oktatás, és nem csak az iskolában, hanem főleg otthon, hogy megtanítsuk a gyermekeinket, hogy miért kéne utálni valakit azért, mert más a vallása, más a bőre színe, mert más a neme. Nincs egy varázsbot, amivel egyet súlyintunk, 1, 2, 3, abrakadabra, és eltűnik az összes problémánk. So no abrakadabra. Nincs abrakadabra, hanem a megoldás az oktatás. Klárika? Inkább megállapítani szeretnék, nem kérdés, hogy az oktatás nagyon fontos. Én mégis egy dologban látom, ami hiány az oktatásban. Nem a történelmi tényeket tartom fontosnak, hogy 44 elé menjünk, és akkor 20-ba mi történt, és így tovább. Hanem alapvetőnek találom azt, hogy egy ember többszörös identitása nincs helyre téve, és kellően tanítva. But what I see that is basic, that multiple identity is not taught in education. That one can have more identity. Egyetlen, így mindig ki lehet játszani, hogy mi a vallásod, mi a... They can always play with it. What is your religion? Mi a nemzetiséged, és melyik országba élsz, vagy tartozol. Ezt szeretném sokkal több helyen, tehát nem csak az iskolában, hanem a újságban és egyéb sok-sok helyen. Ez lenne egy olyan alap, amit építeni lehetne. És ehhez szeretnék egyet hozzátenni, hogy Floridában jártam egy holokauszt múzeumban, és keresztényként is nagyon jól esett nekem, hogy a kiállítás első tablóján Luther hatalmas tévedése onnan kezdődik. Tehát nekünk keresztényeknek a bocsánatkérésünk, és ezt kellene a keresztény tanításokban. We should ask for forgiveness, and we should teach as Christians to Christians how to ask forgiveness. A helyére tenni. For everything that we have done. Thank you for your remark. Köszönöm az Have you heard about Nostra Aetate? Hallottak a Nostra Aetate-ról? It's the very important declaration by the Catholic Church. Ez a katolikus egyháznak egy nagyon fontos kijelentése. Which said very clearly that the Jewish people, among other things, said that the Jewish people is not responsible for the crucifixion of and the death of Jesus. Ami más dolgok mellett azt is kijelentette, hogy a zsidók nem felelősek Krisztus megfeszítéséért és haláláért. Unfortunately, this declaration, which is, as I said, very important, sajnos ez a kijelentés, amit én azt mondtam, hogy ez nagyon fontos, is not known enough in the world. ezt nem eléggé ismerik a világban. In March or in April, I think there will be a conference in Tihany with the Catholic Church about this very important declaration, which I recommend you to read. Márciusban vagy áprilisban lesz egy konferencia Tihanyban erről a témáról, és javaslom, hogy ezt majd olvassák el. Magamhoz ragadom akkor a szót, de Juditnak még egy rövid kérdés.
Tulajdonképpen azt gondolom, hogy ezzel össze lehetne foglalni azt, amit mond, hogy melyek azok a dolgok Izraelben, melyek azok a vonásai az izraeli népnek, amely lehetővé tette, hogy ilyen nagy nehézségekkel megküzdjön, amik az elmúlt évtizedekben megjelentek, sújtották az országot. Egy pár dolgot nyilván említett már, de szeretném, hogyha ezt most összefoglalnak. How they cope with that hardships. In Israel? Yeah. For this I have to come again for another 2 hours. Ez most vissza kell jönnie még egy 2 órás beszélgetés. You can have only 5 points maximum. Jó prédikátorként 5 pontba is I'm not a preacher. Nem vagyok prédikátor. He is a preacher. I'm only an ambassador. Én csak egy nagykövet vagyok. But you know, this is a very important question because from time to time I think about it. What happened? How could we survive in this place in the world, in the Middle East? Nagyon jó kérdés, mert sokszor elgondolkoztam már azon, hogy tudtuk ezt megtenni, hogy tudtunk túlélni például a Közel-Keleten. This is an area in which is characterized by desert. Ez egy olyan környezet, ahol nagy rész sivatag van. Lack of water. Nincs víz. Nincs national resources. Nincsenek természeti kincsek, ásványkincsek. Nincs oil. Nincs olaj. So we came there. In 1948 we established the country. Úgyhogy elmentünk oda, 48-ban megalapítottuk az államot. In the northern part of Israel there was the disease malaria. Izrael északi részén nagyon jellemző volt a malária. We were 650,000 people altogether. 650 ezeren voltak ott összesen. Surrounded by millions of Arabs, hostile Arabs. Körülvéve sok millió ellenséges arabbal. They wanted to destroy the very young state from the very beginning. És a nagyon fiatal államot már a kezdetétől le akarták rombolni. But Jews were coming or have been coming to Israel before the establishment of the state of Israel in 1948. De a zsidók már a 48-as államalapítás előtt is érkeztek Izraelbe. It started with do you know who was the first Zionist? Tudják, ki volt az első cionista, akivel ez kezdődött? A good Hungarian. Jó magyar. A very good Hungarian. Egy nagyon jó magyar. He was also a good fencing. You know fence? No. Ja, vívó. But he had the vision that to solve anti-Semitism against Jews, the Jews should be living collectively in one place of their own. De az volt a meglátása, hogy az antiszemitizmus másképpen nem oldható meg a zsidók számára, csak ha együtt egy közösségben élnek. So because of Herzl, many people came at the beginning of the 19th century to Israel, to Palestine. Úgyhogy Palesztina vagy Izrael területére már az 1900-as évek elején sokan érkeztek Herzl oda. And the conditions were horrible. És szörnyűek voltak a körülmények. Malaria, heat, mosquitoes. Malária, hőség, moszkitók. But still they came. De továbbra is érkeztek. Most of them remained. Legtöbben ott is maradtak. Why? Miért? Why, after 66 years, the vast majority of Israelis remain in Israel? Miért 66 év után is miért maradt még az izraelik nagy része itt? I think one of the reasons and one of the most important answers to the question why is that we believe in what we are doing. Azt hiszem, az egyik legfontosabb válasz a kérdésre az az, hogy hiszünk abban, amit teszünk. We believe that we have the right to have a state for us, the Jewish people, as much as the Arabs have the right to have 22 Arab countries, as much as America has the right to have America, and as much as Osagon has the right to be Hungary.
Azt, hogy hiszünk abban, hogy ugyanúgy van jogunk, mint zsidóknak és zsidó államhoz, mint az araboknak van joguk 22 arab országhoz, és az amerikaiaknak vagy az Amerikához, vagy a magyaroknak Magyarországhoz. It's not a miracle. Ez nem Amerika. It's not a miracle. Ja, nem csoda. Yes, there are people who believe in miracle. Vannak emberek, akik hisznek a csodában. I do believe that miracle, if they happen, are being done by us, by people. Én abban hiszek, hogy a csoda történik, az rajtunk keresztül, embereken keresztül történik. Through hard work, A kemény munkán keresztül, oktatás, az oktatáson keresztül, hard work, kemény munka, hard work, kemény munka, and believing in what you're doing. és a hit abban, amit teszünk. If you are not sure, then it won't be good. Ha nem vagyunk benne biztosak, akkor annak nem lesz jó vége. If you believe and you are ready to sacrifice for this noble cause, then you will reach your target. Ha hiszünk benne, és tudunk áldozatot hozni a nemes célokért, akkor el is fogjuk őket érni. So this is one answer of why we are that successful, because we believe in this. Ez egy a lehetséges válaszok közül, hogy mert hiszünk benne. Other reasons are that sometimes we are unconventional. A más magyarázatok az lehetnek, hogy nem vagyunk konvencionális, csak vonatkoztam egy magyar szón. We think in a very different way. Elég más fajta módon gondolkodunk. Sometimes we are aggressive. Néha agresszívak vagyunk. Too much. Túlságosan. Sometimes we are not polite. Néha nem vagyunk udvariasak. But we do it because we have no friends in the area. De ezt azért tesszük, mert nincsenek barátaink azon a területen. And we have to rely only on ourselves. És csak saját magunkra támaszkodhatunk. Israel has no water, no oil, a little bit of gas. Izraelnek nincs vize vagy olaja, egy kis gáz az van. But what we have is our people. De ami van, az a nép, az emberek. And that's why we decided to invest in the people. Oktatás. És ezért az emberekbe fektetünk be az oktatásba. We have a very good organization called the Army. Van egy nagyon jó szervezetünk, amit úgy hívnak, hogy a hadsereg. The Army is not only for defense. Az nem csak a védekezés szolgálja. But the Army is a place which all the people, black from Ethiopia, Russians, from Yemen, from Europe, from Hungary, all of them together are put in one place and they work together as equal for the defense of Israel and also for the country. Ez egy olyan hely, ahol az etiópiai fekete emberektől, a Oroszországból, Magyarországról, vagy bárhonnan Jemenből érkezettek, mind együtt vannak, és együtt tesznek Izrael védelméért. Rich, poor, tall, short, all of them are coming to the army, and in the army everyone has the same opportunity to become general. Gazdag, szegény, alacsony, magas, mindenki ugyanolyan esélyekkel kerül oda be, és mindenkinek ugyanannyi az esélye, hogy tábornok legyen belőle. So also in this case there is no magic stick in which we Israelis are saying abracadabra and we are very successful. No, it's hard work and believing in what we are doing. Úgyhogy ebben az esetben sem beszéltünk varázsbotról és abrakadabráról, ami nekünk izraelieknek lenne, hanem a kemény munkában hiszünk, és abban, hogy hiszünk abban, amit teszünk. And what we have achieved, the success that we have achieved, we do not keep it for ourselves. We are not egoistic. We try to share our experience and our success stories with many countries in the world. De nem vagyunk egoisták, és a siker, amit elértünk, nem akarjuk magunknak megtartani, hanem szeretnénk megosztani a többi országgal. In Africa, in Afrikában, Asia, vagy Ázsiában, South America, Dél-Amerikában. you will see many Israeli experts teaching the local people agriculture and health and medicine and education. Rengeteg izraeli szakértő van, aki részt vesz az ottani oktatásban, a mezőgazdaságot segítik a tanácsaikkal, vagy az egészségügyi ellátást. We invite Hungarian businessmen to come and visit Israel to do business with Israel. Magyar üzletembereket is hívunk Izraelbe, hogy jöjjenek oda és kössenek üzletet izraeliekkel. I believe that every man, a woman, a
every person in the world must at least once in his life visit Israel. Én hiszek abban, hogy minden embernek a Földön életében legalább egyszer el kellene látogatni Izraelbe. Not only because of religious reasons, Nem csak vallási okokból, but to see, to be witness, not through the stories of the ambassador, but with his own eyes, to see what we have achieved hogy menjenek és saját in szemükkel such a lássák, short time. hogy ilyen rövid idő alatt mit értünk el, ne csak azt higgyék, vagy azt hallják, amit a nagykövet elmond. There are still problems. Még mindig vannak problémák. Our society is too polarized. Too many, the difference between the rich people and the poor people is too big. Még mindig túl nagy a különbség a szegények és a gazdagok között a társadalmunkban. We must improve our education system, our health system. Fejleszteni kell az oktatási és egészségügyi rendszerünket is. We have a big minority in Israel, the Arab minority, which we have to give more assistance to improve the relations between the majority of Jewish people and the minority of the Arab people. Hatalmas az arab kisebbség az országunkban, és fejlesztenünk kell a kapcsolatot a kisebbség és a zsidó többség között. We have a lot of problems on our agenda. Many, not a lot, but many problems. Sok probléma van még előttünk. Not so shock, but still very. Nem nagyon sok, de akad. But the problems are very essential, very dramatic. De ezek nagyon drámai és érzékeny problémák. Very basic. Nagyon alapvetőek. But we are dealing with it. De foglalkozunk velük. What is the alternative? Mi más választásunk van? To go? Elmenni. Jobbik is always saying this conspiracy theory that Israeli businessmen would like to buy the land and the real estate of Hungary in order to bring many Israelis here to settle. Jobbiknak van ez az összeesküvés elmélete, hogy izraeli üzletemberek itt minél több ingatlant és földterületet akarnak felvásárolni, hogy ide izraelieket hozzanak. It's nonsense. Ez egy nonsense. We come here to do business. Azért jövünk ide, hogy üzletet kössünk. Why does Jobbik and the other right-wing extreme parties do not say anything against Teva, which provides working place for 10,000 Hungarians? Miért nem tiltakoznak a Jobbik és más szélső jobboldali pártok, mondjuk a Teva ellen, amelynek 10,000 magyar dolgozik? Or against Navengo, which employs 500 engineers, software engineers, Hungarian, give them work and good salaries here in the 3rd district in Budapest. Itt a 3. kerületben is van egy Taman egy társaság, informatikai cég, ahol 500 magyar mérnököt foglalkoztatnak. Ellenük miért nem tiltakoznak? So Israel and Hungary are good friends, are good countries which have good relations. Magyarországnak és Izraelnek tehát jó kapcsolatai vannak. My role is to improve their relations, is, hogy ezt fejlesztem. But also my role is to have a dialogue with the Hungarians and to tell them sometimes with things which do not really belong to our friendly relations. Néha az is a feladatom, hogy olyan dolgokat mondjak a magyaroknak, ami nem feltétlenül nagyon baráti vagy barátság. I have good partners on the Hungarian side. Magyar oldalról nagyon jó barátaim vagy partnereim vannak. And they hear they listen very carefully to what we have to say. És akik nagyon odafigyelnek arra, amit mondunk. So, ladies and gentlemen, I think hölgyeim és uraim, that's it. One more question. Azt hiszem ennyi, vagy esetleg még egy Szóval tudom, hogy nevette jelentkezett, de nagykövet úr fél egyik. I will come again. Várom szívesen jön máskor is. Nagyon örülünk neki, és közben Péter már a templomban a zongorát próbálgatja, de kifele menet közben még tett fel nyugodtan a kérdést, csak én is akartam néhány csak egy figyelmeztető mondat lett volna. De
nagykövet úr mindig gazdagon válaszol, és akkor menet közben majd mondd el, és az egyik, amit mondani akarok, hogy még csak nem is 1920-ban kezdődött a probléma, hanem az első század közepén. És a kereszténységnek nagyon sok bűne van, nagyon erősen igyekezett megkülönböztetni magát a zsidóságtól, és ez egyrészt teológiailag is egy nagy problémát jelent a gyökerektől való elszakadás tekintetében, és hát politikailag arról ne is beszéljünk, mert végig Európában is egymást követték a különböző pogromok, üldözések, tehát nem a 20. századdal kezdődött mindez, és ez az egyik ok, ami miatt én ma nagyon határozottan úgy érzem, hogy a kereszténységnek nem lehet semmiféle missziója a zsidóság felé. Tudom, hogy ezzel nem ért akár itt sem mindenki egyet, de mi, ha meg is hívtunk Izraelből zsidó fiatalokat, soha nem vittük itt keresztény istentiszteletre, az ő nagy bánatukra vittük viszont zsinagógába. Nagyon gondosan ügyeltünk arra, hogy kóserétkezés legyen, amit szintén nagyon rosszul tűrtek, tehát azt gondoljuk, hogy ha egyáltalán lett volna a kereszténységnek valamilyen fajta missziója, ezt rég eljátszotta, és nincs erre semmiféle feladatolás. Tudom, hogy Izraelben nem csak turista keresztények vannak, meg arab keresztények, hanem vannak zsidó, öntudatos zsidó keresztények is, de én sosem kerestem ott kint velük a kapcsolatot, és éppen emiatt az érzékenység miatt sem, és ezt fontosnak tartom itt aláhúzni, hogy a Jézus kérdésben túl azon, hogy a kereszténység, hála Istennek 20 évszázad után eljutott arra a nyilvánvaló egyszerű tényre, hogy Jézus haláláért nem a zsidóságot terheli a felelősség, és az erre való hivatkozás szörnyűség és hamis dolog. Ez rendben van, és erről konferenciát tartani fontos, nagy kár, hogy ez nem szivárog le az alsó papsághoz, és pláne a hívek közé, mert ebben egyértelműen állást foglalnának az egyházak, akkor kicsit jobb helyzetben lennénk antiszemitizmus ügyében is. De volt ilyen nyilatkozat? Volt, persze, van, igen, és ezt akartam elmondani. Igen. Tehát ez az egyik dolog. A másik, amit akarok mondani, hogy itt hadd hangozzék el, hogy ebben az évben mi mit is szeretnénk a 70. évben csinálni. De kezdem ott, hogy eddig a mai versenypénzben 101 000 forintnál tartunk, és az ebédnél még lehet lesz hozzá járulni, illetve korábban gyűjtöttünk még pénzt, ez euróban van meg, ez 1010 euró. Tehát ezt az 1010 eurót és a 101 000 forint, vagy ha még valamennyi gyűjtik hozzá, akkor mi szeretnénk vagy odaadni nagykövet úrnak, vagy megkérdezni, hogy mire lehetne ezt fölkínálni, valami olyan ügyre, amire ez a kicsi összeg, de hát ez egy kicsi gyülekezet, mégis ettől a gyülekezettől is felhasználható. Aztán akarom mondani azt, hogy minden évben bent a Dankó utcában, a körül, a kis fa körül, amit Kamenyec Podolszkiból hoztunk ezelőtt 10 évvel, 11 éve,
Mindig tartunk évente kétszer emlékisten tiszteletet, bűnbánati Isten tiszteletet, emlékezést, együtt vagyunk a Kamjanec-Podolszki túlélői leszármazottai fal. Azután ebben az évben szeretnénk Szenes Hannának egy emléktáblat fölavatni a mártírok falán, bent a főiskolában, azon a falon, ahol Jónás rabbinőnek az emléktáblája is van, akiről Gródián egy nagyon szép filmet készített, ezt nálunk mutatta be először, talán emlékeznek itt is, láthattuk, és szegény Auschwitzban pusztult el, de most Szenes Hannának is állítanánk egy táblát, és arról beszélgetünk, hogy az ő költeményeit, hiszen ő ismert költő Izraelben, kiadnánk magyar nyelven együtt. Aztán ebben az évben a 2004-5-ben fölállított, kb. 40 helyen fölállított mártírokra emlékező tábláinkat is újra fölkeressük. Ezek 40 magyar vasútállomáson vannak. Például a Józsefvárosi pályaudvaron is volt, csak eltávolították anélkül, hogy bennünket erről értesítettek volna, ezt akarják Sorsok házává tenni. Ugyanígy Óbudán is eltávolították, valószínűleg az óbudai táblát azt ide fogjuk tenni a templom falára. És ebben az évben is kiadjuk Naftali Krausznak a Ősi Forrás című sorozatából a következő kötetét. Évek óta most már mi adjuk ki az ő könyveit is, ő egy jó zsidó teológus, és nagyon fontos. Ezt mind azért mondtam el itt nyilvánosan, hogy elmondjam, hogy mi ebben a 70. évben mit szeretnénk tenni, és megemlíteném azt is, hogyha eddig talán már vagy 4 vagy 5 alkalommal hoztunk Izraelből fiatalokat, akkor hát a 70. év nem újjon el anélkül, hogy a gyülekezet ne lenne nyitott megint arra, hogy ismét meghívjuk fiatalokat. Az utcai futball válogatottunk már egyszer játszott itt izraeli fiatalokkal, és ebben az évben is szívesen hoznánk egy csoportot, eddig Sderotból és környékéről, Askelonból és északról, Slomiból voltak itt fiatalok, majd tanácsot kérünk nagykövet úrtól is, hogy kik azok, akiket meghívhatnánk. Ilyenkor mi szoktuk összeszedni az úti költségre valót is, és az itt tartózkodás költségeit is, és ezt valószínűleg meghirdetjük teljes tagságunk körében is, és össze fogjuk szedni erre. Így szeretnénk emlékezni erre a 70. évre. Very nice. I'm very, very touched by this. Nagyon mélyen érinti őt, és nagyon szép. I really feel the love and the support which comes from this group and of course from the Reverend. Érzi a támogatást és a szeretetet, ami ebből a közösségből és a lelkészből jön. And I want to assure you that I do not take it for granted. És szeretne biztosítani arról bennünket, hogy ezt nem tekinti magától értetődőnek. And I say thank you. Úgyhogy köszönetet. Mi köszönjük, hogy ezt megtehetjük, mert vagyunk annyira zsidók. Azért mondom, mert Mártika itt a gyökereiről beszélt, aki nekem unokatestvérem, az ő édesanyja és az én apám testvérek, és az ő édesanyjuk zsidó volt, tehát mi is érintettek vagyunk, ő alahikusan egy kicsit jobb helyzetben van. De most amiért mondom ezt, hogy a zsidóságban erős az a tudat,
hogy valamit elfogadni, segítséget elfogadni, az nagyobb micve, nagyobb mint adni. Úgyhogy ezt tudva hálásan köszönjük el. Thank you. I suggest that you will come to the embassy with either yourself or with a delegation. We'll have a talk about it, and then you will give us the money. Hogy egy küldöttséggel majd látogasson a nagykövetségre, és ott akkor And then we talk about megbeszéljük, hogy mire... delegation, the young people who would like to invite from Israel. We can talk it over there. A pénzt, hogy esetleg majd a fiatal csoportban. Akkor így tesszük, hogy ami még az ebédnél is összegyűjünk, azzal együtt akkor elmegyünk. So it's not known yet, so if somebody would like to donate, then akkor most mindenkit, legfőképpen nagykövet urat invitáljuk, hogy menjünk át a templomba, őket vér Péter egy célba.